A budai Ciszterci Szent Imre Gimnázium Latinovics Zoltán diákszínpada a tavalyi év után a Vojnovics huszárvillában ismét fellépett. Tamási Áron Tündöklője Romos című darabját adták elő. 1, 2, 10, no, jól van, hát mutassa a két fülit, hogy lám az is rendben van. 1, 2, no, jól van, hát immár most vendégszeretőbb leszek, kérdezzen, amit csak akar. Ki fia vagy? Én az apámé, hát maga ki. 1936-ban írta meg Tamási Áron Tündöklője Romos című színművét, amit 2012-ben a Latinovics Zoltán diákszínpad tagjai mutattak be, többek között a festői szépségű Vojnovics huszárvilla kertjében. A társulat 6-7 évenként megújul, a diákok viszont jól csiszolódnak egymáshoz. Most a nemzedékváltás időszakát éltük, és fel kell építeni egy új társulatot. Ennek a társulatnak a fele az most lép először színpadra, de így volt ez 10 évvel ezelőtt is, 15 évvel ezelőtt is, 20 évvel ezelőtt is, hogy aztán hozzánőnek a feladathoz. Hogy legyen a néppel? Először is van itt a faluban egy legény, aki nagy bökkenő lehet a számodra. Kicsi birtoka van, azon gazdálkodik, de nagy hatalma van a nép előtt az egész környéken. Alapvetően ilyenkor, mikor darab előtt vagyok, előadás előtt, akkor nem igazán gondolok rá, hanem a színpadon jutnak eszembe azok a dolgok, amit próbán vagy felkészülés közben tanultam meg, vagy tapasztaltam. Úgyhogy igazából előadás előtt én kitisztítom a fejemet, és próbálok nem gondolni, hogy mi lesz, hanem majd ami jön. Én vagyok Jeromos, és alapvetően kívülről úgy nézhet ki, hogy ez egy könnyű szerep, mert egy gonosz embert alakítok, aki megveszi a falut és az urakat, viszont belülről nehéz megformálni ezt a karaktert, mert nem csak a pénz hajtja, hanem a testi vágy egy nő iránt, valamint a célja az, hogy leigázza ezt a falut, és megvegye az embereket. A darab egyik főszereplője, Fodor Eszter, a saját otthonában lépett fel. Nem szégyelled magad te, hogy én járjak utánad a kocsmába. Na gyere szépen haza. Milyen szép vagy. Itt a virág, amit hoztál. És én milyen részeg disznyó vagyok. Ne haragudj rám, jó lesz-e? Nem haragszom, csak gyere. Előbb mondd meg, hogy kit szeretsz. Ha tudnád, nem kérdeznéd. No gyere. Ha te hívulsz, akkor megyek. Ágnes, hát engemet nem hisz. Téged nem, mert te úgyis velem vagy. Keresd magadnak te is, aki hívjon! Ha tudsz! Te engemet nem úgy, hanem számoljad a magad óráit! Számolom is, ne félj! 1 óra. 2 óra. Menjek, mert még elvéti a számolást. Adjon Isten jó napot! Nagyon furcsa, de nagyon jó érzés. Én azt hittem, hogy teljesen nyugis lesz, mert nem kell berohanni, ott összepakolni a ruhákat, fölöltözni, hanem itthon vagyok, nyugiba felöltözök, és kész vagyok. Ahhoz képest ide-oda rohangálok, mindenki kérdezi, hogy mi hol van. Kicsit furcsa. Milyen szálakat mozgatsz te az eseményekben? Hát a tanár úr mindig azt mondja, hogy Ágnes egy szűziesen tiszta és szerelmében álhatatos leány. És hát van neki, azt kell tudni, hogy van neki egy vőlegénye, egy szeretője, és a főszereplő is szeretné őt megszerezni magának. Azt kellett végig gondolni, hogy viselkedjek az egyes, a többi szereplőkkel, tehát hogy viselkedjek azzal, akit igazán szeretek, aki a vőlegényem, és muszáj őt szeretni, és hogy viselkedjek azzal, aki viszont szeretne engem megkapni. És ez nagyon, nagyon sokszor nem ment, hogy nem találtam sok ideig, de szerintem most, legalábbis én úgy érzem, hogy most jó. Gyerekek, fiatal felnőttek játszanak ebben a darabban. Mennyire hagyta őket, hogy szabadon döntsenek abban, hogy hogyan formálják meg a szerepet? Hát itt érdekes paradoxon érvényesül, hogy mennél inkább aláveti magát a színész
rendező tekintélyének és mindenek előtt a szerzőnek, amelyet mérhetetlenül tisztelnie kell, paradox módon annál nagyobb szabadságot kap a színészi játékban. A szerző üzenetét úgy kell közvetíteni, ahogy a szerző megírta, tehát nem lehet önkényes értelmezésekkel elkanyarodni a szerzői üzenettől. De hogyha a szerző világában benne marad a színjátszó, akkor egyben, ha az a szerző az kiváló drámaíró, akkor eleve megadja a lehetőséget néki a színészi alkotómunkára. Álljatok félre az útból! Ágnes, figyétek be a szobába! Ágnes, én neked nem akartam ártani. Ákos, vidd vissza. Ne félj! Ágnes csak rosszul lett a nagy ijegységtől. De Bálintot megnézheted kint, ömlik a vér az oldalából. No, menj ki! Ágnes, ne félj! Gábor van itt, nem lesz semmi baj. Rengeteg üzenete van. Mindenek előtt az, hogy az emberek, amikor a boldogulás útjait keresik, mondjuk egy kis falucska ki akar lábolni a szegénységből, a nyomorúságból, a történet a két világháború között játszódik egy kicsiny faluban. Ugye Trianon után és a második világháború előtt. Tehát, hogyha egy kicsiny közösség, emberi közösség ki akar lábolni a nyomorúságból és a megalázottságból, akkor elsősorban saját közösségének szolidaritására és tisztességére számítson. Ne politikai demagógiákra. Ez az üzenete. Csend! Figyelem! 3 fogok számolni, és harmadikra szikrát hányon akart? 1! 2. Vigyázz, Jeromos! 2. Most figyelj! Amikor kimondom a 3, abban a pillanatban vedd le a fejét! Vedd el tőle, mint egy italmérési engedélyt! 3! Gyere, Ágnes, ez is megvan. Ahogy a mondás tartja, az ördög sohasem alszik, a diákok viszont nem ezt tették, ők 5 hónapon keresztül keményen készültek. Így méltán aratták le munkájuk gyümölcsét, a közönség tetszését.